Az életben rengeteg mindent megbánunk, de hát így szép ez az egész, ugyanis ezekből lehet fejlődni, már akiknek összejön, na de most következő videónkban pedig olyan instant megbánt pillanatokat fogunk megtekinteni, amelyekre még egy darabig biztos emlékezni fogunk, szóval be is teszem a fülesemet, és akkor kezdjünk is bele, az biztos, hogy ezt sohasem fogjátok megbánni, hogyha belájkoljátok ezt a videót, így, hát éreztem, hogy ott sok volt a lendület, de ilyenkor valami durva kárt érik, és nem lehet követelni, mert vágjátok, Amerikában olyan perek vannak, hogy mondjuk egy nagyon kicsit csak épp, hogy elütnek téged autóval és eltöröd a lábadat, és 100 millió forintos per tudsz nyerni, amellyel azért egy jó pár évig ki fogod tudni húzni, valljuk be. Na, te mit fogsz fogni? Vajon egy cápát? Na, az mondjuk baj, és tudjátok, pont most vette az új 500.000 forintos horgászbotját, vagy valami, hát nem tartott sokáig. Amikor is megkér, hogy csinálj egy rettentő vagány videót, hát de csak utána ugrottak a bőröndnek, és meglett. Vagy pedig tudjátok, végignézték, ahogy bizony elsodorja az óceán. Mennyire erőt kellett vennie magán, hogy nehogy elnevesse magát. Hát figyú, a matricád legalább meglett. De neki külön nem kell az a matrica. Na, hatalmas nagy lifehack-ek lesztek itt. De mivel ez egy megbánós videó, nem jött össze. Már leszpoilerezem nektek. De hogy lehet ezt elrontani? Ó. Hogy így akkor? Itt is van a kérdésemre a válasz. De hát nagy szerencséjükre ott volt a közelben egy felmosó. Hát ezt nagy eséllyel le fogják vonni a fizutból. Mindenki szomorú meg minden. A videózó emberünk pedig tapsol, hogy ez az, nyomod! De vajon a közelben lévő emberek bezavartak és miattuk történt ez? Vagy pedig egy kicsikét még tudták hárítani a balesetet. Fú, de móka mester vagy. Téged is a humorodért szeretnek otthon, mi? Ez az, amire gondolok? Aha, az! Csinálj már valamit, uram! Az én pénztárcámnak fáj ez, nemhogy a tiednek. Hát az is fájdalmas, amikor a kocsidat rakott tele benzinnel. Nemhogy. Az egész utcát. Na te mégis mire készülsz? Hát megvan Shrek. Egy az egyben úgy néz ki. És mi ez a nevetés? Bár Shrek azért eléggé szomorúnak tűnik, valljuk be. Na, mindenkinek van egy ilyen barátja. Ja, hogy hiába szól az ébresztő, meg hiába ordibálnak mellette, ő csak békésen alszik. Na, a fiúk megoldják. Hónapokon keresztül tervezhették itt a fenomenális mérnöki munkákat. De hát az egyikük nem volt olyan erőben, mint azt gondolták. Hogy sikerült a macskájának levernie a zsír új iMac-ét az emeletről? Hogy? Amikor is, hogyha ott van egy asztal, az a korlát, rettentő messze van tőle. Ez bizony bosszú lehetett. És egy ilyen pörgőrugást rárugott, vagy valami, tudjátok. Ugyanis a gazdája nem vett neki a kedvenc eledeléből. Csóri, pedig ő azért eléggé megfontoltnak, meg alaposnak tűnt. És kellően bemérte a szituációt, de hát... Tévesen. Milyen kis cukor. Ezt be kéne amúgy adni a valóságban. Mennyire ránk hívnák a rendőröket? Na? Veled meg mégis mi történt? Igen? Ja! Hogy véletlenül a kést is ott hagyta a tálcán. Pedig rendes. Jól néz ki amúgy. Hogyha nem tudom, hogy ez egy valódi kés, akár egy tortának is nézhettem volna, értitek? Ugyanis vannak rettentő, realisztikus torták. Tükrös az ablakotok? Hát naponta hányan állhatnak ott meg aranyos képeket készíteni, és ez mennyire idegesítő lehet, hogy békésen csillezgetsz a saját nappalitban, erre pedig minden tizedik percben szerelmes párok pózolnak ott. De most rájuk fogsz vakúzni, vagy mit csinálsz? De nem, már is nem buktatták le magukat, pedig azért megnéztem volna.
Nem igaz, hogy vannak olyan emberek, akik bedőlnek ennek. A Csórinak agykárosodása lesz a végén. Annyira kapni fogja. De ő pedig mennyire tisztességesen, meg mennyire lelkesen a szabályokat betartva még folytatna a játékot, annak ellenére, hogy őt csúnyán átveri. Köszönöm a szolgálatodat, na mit intéztek neked? De hogy lehet valaki ennyire, de ennyire bunkó, és ráadásul szandában? Mert csak az hiányzik, hogy még a lába büdös is legyen, de hát ő kellően kitalálta hatalmas nagy taktikát, és Móresre tanítja az emberünket. De megnéztem volna a fejét, hogyha nem lett volna rajta maszk. Hoppá, hoppá, azért a takarítónő 200-as IQ-ban takarít. Te most mégis mire edzel? A ma estédre vagy, Mizu? És mennyire furán néztek rá. Na, a közös flying boardozás a barátnőjével, hát hatalmas nagy kapőgolzok lesznek itt meg minden, de hát azzal nem számoltak, hogy a hölgy egy kicsikét túlsúlyos. De miért nevettek ezzel? Hát nem szép dolog! De Csóri, hát mindjárt teljesen lehal a flying board. De az emberük mennyire próbálkozik és mindent belead. De nem is a barátnője lehet, hanem ő lehet bizony a flying boardos oktató emberke, de hát ilyet szerintem még egész karrierje alatt nem tapasztalt. De ő még próbálkozik. Mennyire kellemetlen ez, de tényleg. Na, legalább így el tudja repíteni. Hát az emberünk már teljesen elsüllyedt, de a csajsz eléggé elveszti, hát ez a lényeg. Ő nagyon is megdolgozott a pénzért. A macskája mégis mit érez? Megnézte a pókembert? Vagy Mizu? De mennyire gonosz már amúgy, hogy végignézi először, hogy nyitja a száját, meg tartja fel és beleharap, és csak utána mondja, hogy amúgy ez nem ehető, hanem szappan. Na, ő meg mégis mire készül itt? Berakja a chipset a mikróba? Életemben nem láttam embert amúgy chipset mikrózni. És kajakra ez történik a chipssel? Csak nagyon kipróbáljuk egy videóban, csak nehogy az legyen a vége. Amikor azt hitte, hogy minden rendben van az élettel. Nagyon is minden rendben van. Vannak nehéz pillanatok, meg nehezebb időszakok, de mindenen túl lehet jutni. Hát látod, ott sem esett semmi bajod, maximum elveszítetted a napszemüvegedet. Hogy nyomja a kis nagyika? Hiába van árvíz, hiába van világvége, ő azért figyel az alakjára, és mindent megtesz. De miért ilyen gonoszak az emberek? Ő azért bepróbálkozott azzal, hogy hát ha bemehet, és nem mutat sokat a mérleg, ugyanis súlylimit volt ott. Látjátok? Ilyen a jó és pozitív mentalitás. Erről van szó. Ő hitt magában, de hát sajnos nem jött össze. Léci, mondjátok azt, hogy a videó után oda mentetek, és szóltatok az idős embernek, hogy a telefon a hátára van ragadva, amelyet már amúgy mindenhol keres. Hoppá, hoppá, hogy nyomja a macsek? De azért eléggé koboly, hogy már konkrétan egy macska is iPad kid lehet szinte. Amikor a barátnőd féltékeny arra, hogy a GTA-n belül van egy telefonod, és bizony, még SMS-eid is vannak. És kérj, hogy mutasd meg, hogy mégis milyen nőkkel beszélgetsz ott. Ilyen egy igazi wifi materiál, tudjátok. Az édesapja nyugdíjba ment, és már délelőtt 11 is van. Hát figyeljetek, valahol már este van a világban. Az apuka
csak kielvezi az életét, hogy végre nyugdíjas, és már megteheti. De azért remélem, hogy ebből nem csinál rendszert. Mi? Hát ez állatkínzás. Ja, hogy az a fának lett odarakva, nem pedig a kutyájának. Csak a kutyája sikeresen kiszedte belőle, és arrébb rakta, ő pedig odaragadt. De hogy jutott be oda? Ja, hogy ott alatta kiásta, és szépen átkusszant. Hát zavarta az a fana, és mindent megtett az ügy érdekében, hogy ne legyen ott. A gazdája helyében én már bizony nem raknék több fát abba az udvarba. Örögnek is itt a főzős videók, hogyha nem ebben az összeállításban látnánk ezt a klippet, akkor is látnám rajta, hogy ő bizony nincs a helyzet magaslatán. Na de mit fogsz alkotni itt? De Csóri, remélem, hogy utána egyből mentél, és hideg víz alá tartottad a kezedet, pont úgy, ahogy ő, és nem lett semmilyen égési sérülésed. És tudjátok, valaki pont most pisilt volna bele abba a vízbe. És az lenne a következő. Ja, videó részlet elhagyta valamiért? Hát gondolom, hogy igen. Itt még ott van. Nem már, kiesett a telefonja. Az a baj, hogy ilyen szituációkban nem látja az ember teljesen reálisan át a dolgokat, és ezek nagyon is megtörténhetnek. Amikor is a felesége véletlenül egy kicsikét elrontotta a haját, hát mostantól kezdve az úr kopasz lesz. Nincsen ebben semmi. Meg lehet ezt még menteni. Nem annyira vészes ez. És mindenki majd megpusztul, Csóri emberünk pedig már mindjárt el kell sírni. De szegény, hát mekkora haja van. Az élete leppergett előtte. Csak nehogy ezután egyből pörögjen is már a vállóper. De zárjuk is le ezzel a klippünkkel ezt a videót, remélem, hogy bejött nektek. Hogyha igen, akkor mindenféleképpen csapassatok rá egy hatalmas nagy lájkot. Ott van minden lent a leírásban a gameplay csatornámmal együtt. Mindenféleképpen oda is iratkozzatok fel. Én köszönöm a figyelmet, majd hamarosan találkozunk. Addig is, szevasztok!